Hibáztam a gyerek. Súlyos vétkeket, hajtottam végre az egyház ellen. Habár tudom, hogy nagyon rossz dolgot cselekedtem. Ezt nem lehet visszacsinálni. Egyházakat rongáltam, és papokat bántalmaztam. Ezt Isten soha nem fogja megbocsájtani. Atyám, én tudom, hogy mennyit és milyen dolgokat vétkeztem. Atyám, azt is tudom, hogy erre nincsen bocsánat. De azért szívesen meggyúlna a bűneimet. Csak hallgasson meg, kérem, mennyit kérek. Pincében. Igen, bazd meg. Hát mi a halál lett, ahogy ez szétesik? Most már nem megy. Egyébként tudjátok, ki volt az, aki leütött titeket? Elárulom. Egy korabeli betegem. Meggyőződésem, hogy rajta csak a méreg injekció segítene. Pedig rendes ember, mindig megcsinálja, amit mondok neki. Azt, amit mondok neki, és pontosan úgy, ahogy mondom neki. Ezért is fogadtam be a házamba. Hogy megcsodálhassam. Eme tökéletes, ösztönből cselekvő, érzelmeket megvető embert. Személy szerint rühellem, hogy úgy kell szólítanom a szolga, de se időm, se kedvem, se energiám nincsen, hogy jobb nevet találjak neki, úgyhogy egyelőre így fogom szólítani a szolga. Miért? Azt kérdezted, miért? Mert megvetem a magad, vagy a szállalmas embereket, és örülj, hogy elmondtad. Nem! Csörtel! Igen, de el! Hagyjál! Mit is mondtál? Miért olyan nehéz neked az élet? Nem bírod a súlyát? Hát leveszem ezt a telefonat. Azt mondtad, nem hiszel Istenbe. Fogsz még egy örülni is. Ne! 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 Ne, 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 ne csináld, ne csináld! Ne! Hát mit csinálsz? Ne lőd le! Tudom, hogy arról volt szó, de ne lőd le! Sokkal jobban találtam ki neki. Ahhoz, hogy lássuk barátokat igazán szenvedni, lássa először barátnét milyen, amikor kivérzik. Nem! Nem! Ne lőd le! Ne lőd le! Ne lőd le! Használd a vimmerát. Kezd a lábára.
Kupleráj. Ne foglalkozzon vele, Gabika, kiszúrva. De ez most megint rám fog várni, hogy kitakarítsak? Nincs. Még föl. És az ebéd? Az ebéd kész van. Hát akkor menjünk ebédelni. De hát állandóan ez a kupleráj jelen. Anyádat! A kurva anyád! Mi? Megölted a barátnőmet, a kurva anyádat! Meg nem mozdulj! Nem adom meg neked ezt az örömet, a kurva anyád!